1821. január 30-án született Dózsa Dániel, királyi kúriai bíró, költő. Dózsa Dánielnek, mint epikusnak és mint regényírónak legalább a nevét ismeri irodalomtudományunk. Líránk történetében azonban még névleg se szerepel, pedig egész szép irodalmi munkásságából a kortársak előtt lírája volt a legnépszerűbb. És a mai irodalmi vizsgálat is e téren találja meg, és ismeri föl Dózsának viszonylag legértékesebb alkotásait. Dózsa egyike azon fiatal erdélyi költői nemzedéknek, amelyik Szent Iványival és Krizával az élen az irodalmi népiességet művelte, és amelyik a népiességet a szellemi és nemzettársadalmi élet minden pontján uralomra juttatni törekedett. Lírája a 40-es évek és Petőfi népies költészetének a tartozéka és kísérő tünete. De irodalmi gazdagodás is. Több dalát egykor általánosan énekelték, egyet ma is országszerte. Sokat tanult Dózsa Vörösmartitól, Jósikától, Petőfitől és más íróktól is. Legtöbbet azonban közvetlenül az erdélyi magyar néptől. Erdélyt nagyon szerette. Őszinteséggel, gyakran büszke meghatottsággal fejezi ki, Erdély közelebbről a kükülőmente, szülőföldje iránt érzett rajongó szeretetét. Stílusában is gyakran fölismerszik az erdélyi tájszólás. Lokálpatriotizmusa egyéniségének rokonszenves vonása. Szeretem én a vendégszeretetet. Szeretem én a vendégszeretetet, kevékedő antik kastélyokat. Öreg magyar úr lelkes gyermekekkel fogadnak el, kitárva karjukat. Szeretem a zsindelfedésű házat, mely nagy galambbúgos kapukra néz, s folyósóján magyar lapot olvasva őszfürtű nemes ember heverész. Ha benyitunk, már innep lesz a háznál, és annyi sok a mondani való. Barát vagy, testvér vagy a háznál, mindenik olyan nyájas, olyan jó. Jön a júnyáj, s a gulya az udvarra, táncol a bárány, a csikó futkos, hozzák a szép gyümölcsöket kosárral, még azon friss, azon harmatos. Épi friss a szép leánykák arca, s mint vonz magához az az üdeség. Lelkünk csordultig lesz tűz szerelemmel, s az elválás csak inkább fáj mindig. Kedves falu, boldog korom tanyája, szép lelkű lánykák paradicsoma, vendégszeretet, barátság hazája. Nem tudlak én feledni, nem, soha.